Megnéz, hogy... Mivel kell kezdeni? Villával, nem? Az meg defektes. Effektes. És akkor most... Hát fel fogom meg kompresszorolni. De ez mi? A biciklim az nagyon most hatalmas. Olyan. Tehát olyan tempót lehet vele tekerni. Hát az főleg, de amúgy... A mai nap tényleg, ez paci. Ennyire jó? Legalább ennyire. Összepattant? Így kell ez, bazd meg. Na. Világosítja. Ott kell lennie? Juhú! Legalább ilyen. Igen. Jó. Nem jó. Yeah. Jó. Ez nagyon jó. De fog. Ez egy gyönyörű regény. Úristen. Júj. Yes! Az letört. Mi? Az Spectre? Aha. De hogy csak oda baszol. Ő csavar, nézd már. Ne! Azt ő csavar. Bazd meg! Mi van, Dark úr? Kösz Dartmoor! Nem áll, most komolyan? Így van vége a napnak. Ez ennyire lehozó. Azzal megyek haza. Jó, köszönöm. Addig fogom csinálni, még nem sikerül. Nem kell, hogy add ide, gyere ki mielőtt, mert adnád be a trükköt. Nem ért. Hogy kell adni a fépítőket, nem lehet? Mi? Gyere! Gyere. Átjön. Gyere. Gyere. Joppa. Végre.